Zöld volt a mező, színes a rég, ház ült a földre, és ég volt fenn a ég. Ja, megkérnélek Istenem, hogy ne a szegény ember báns. Amit tehetne, előbb-utóbb úgyis eléri a kreditráncs. Elküldök a cégtől, mondván, hogy nem költséghatékony, kritikus tömegét dúzzad az utcákon. A sok hajlékony ételhelyen kapunk jogot tisztán. Kiváltságként álszent ígéretekkel vért eszbe bukik a szabadságkép. Értékvesztve rohan a világ gyengét. A peremre taszít, mint az állatok rá. Itt is az erősebb kutya. Nem a földön járunk, réges-régen már a betonon lesz. Fotoztunk minden szinte, magunktól szabadon nem vészel semmi, úgy mondják, csak átalakul. Ez átalakult kultúránk fogalmává, és más alapul ostoba. Szerepvilág, színész meg, bálványimádat, bébi, mindegy, mit csinál, csak dob ki azt a kis nem számít, ki látja, amíg tudom, gyorsban netolom, amíg hat rajtam a mesterséges feromonom. Előre drojlok, minden nap harc, de nem a végső, a boldogsághoz vezető úton sok akadály meg lépcső van. Nem para, hogy égő megteszed, amin a sósod áll, csak napos is lesz, lakosz, még buli lakosztály. Rájön, mi volt rég, hogy mi volt igazán, az édes elmesélni már csak nagyapáink. Mesélje képes, az biztos, hogy van, volt, lesz. Rossz és szép, valamit virágzik, elrohad, amit az idő széttér.